Üdvözlök mindenkit! Sok videót készítettem már hangyákról beltéren, ahol különböző hangyafarmokban mutatom be az életüket, szokásaikat, viselkedésüket. A mai epizód azonban szokatlanul újszerű lesz, szokatlanul informatív, hiszen kitörünk végre a régi kereteink közül, és a hangyák nyomába eredünk. Ebben az évadnyitó részben mindenek előtt a vízparti hangyafajokat fogjuk felkutatni. Hogy megtaláljuk őket, lemegyünk az esztergomi Dunapartra, és megnézzük, hogy milyen fajokat találunk. Néhány bolyt én már ismerek, ezeket meg fogom mutatni, de biztos vagyok benne, hogy váratlanul is sok érdekességet találunk majd. A legtöbb hangyafaj a talajban szokott fészkelni, viszont egy vízparti környezetben nem igazán tudnak mit kezdeni az apálydagály kérdéssel. Velük szemben előnyben vannak a fában élő fajok, őket kevésbé érinti az apálydagály kérdése, úgyhogy meglátjuk majd, hogy melyikből találunk többet. Meg is érkeztünk a Dunapartra. Direkt a Szebbik úton jöttem, hogy megnézhessük a hidat és a gyönyörű kilátást. Az első megállónk egy öreg fűzfa, lent a Dunaparton egy viszonylag forgalmas helyen. De nem csak a hely maga forgalmas, hanem a fa is, ugyanis rengeteg hangyának ad otthont. Egy nagyon jellegzetes faj él rajta, méghozzá a tölgyfahangya, vagy latin nevén Liometopum microcephalum. Ez egy nagyon jellegzetes hangyafaj, könnyű felismerni a vörös színű toráról és az ezüstösen csillogó potroháról. Hatalmas, népes kolóniát alapítanak, akár több százezer dolgozóval, és nagyon szeretnek az ilyen öreg fákban fészkelni. A lombkorona szinten és a talajszinten egyaránt keresgélnek, és nagyon agresszíven őrzik a területüket. A faágain levéltetveket nevelgetnek, többek között ezeknek a mézharmatát is fogyasztják. A fészkük a fa belsejében található, és amikor bővítik, számos faforgács keletkezik. Ezeket kihordják kívülre, és egyszerűen csak ledobják. Ezért a fa alatt ilyen faforgács halmok keletkeznek, ami árulkodó az élőhelyüket illetően. Ha egy kicsit erősebb a szél, akkor viszont nem mindig lefelé esnek a faforgácsok. Ez a faj remekül alkalmazkodott a változó vízálláshoz. Egyik évben Budapesten megfigyeltem, ahogy a fák törzse egészen víz alá került, viszont a hangyák így is jutottak élelemhez a lombkorona szinten, az ott elejtett rovarokból, illetve ágról ágra mászva könnyedén ki tudtak jutni a partra a fákon át száraz lábbal. Ez a magányos Camponotus vagus dolgozó a tölgyfa hangyák területére tévedt. Az alsó gályakon mászkál, és úgy tűnik elég ideges. Bár sokkal nagyobb és erősebb, mint a tölgyfahangyák, a magas létszámmal ő sem bír el.
Módszeresen egyesével vizsgálja át a leveleket, valószínűleg élelmet keres. Minél több tölgyfahangya dolgozóval találkozik, annál inkább érzi a nyomást magán, hogy ő nem kívánt személy ezen a területen. Úgy tűnik, csapdába került. Erről a levélről nem jut le a tölgyfahangya dolgozók miatt. Újra és újra próbálkozik az egyik irányba, majd a másik irányba, de ez bizony egy csapda helyzet. A magányos hangyák általában kerülik a konfliktust, ezért hiába, hogy a vagus sokkal erősebb, nem fog megküzdeni a határőrökkel. Egységben az erő, végül a tölgyfahangyák elkergetik őt a területükről. Sajnos nem csak a támadók, de a kíváncsi természetfilmesek ellen is nagyon agresszíven védekeznek. A védekezésül használt anyaguknak nem az a szokásos hangyasabb szaga van, mint a többi hangyafajnál, hanem furcsa, kellemes, mondhatni citromos illata van. Menjünk is inkább tovább, már épp eléggé felstresszeltük őket. Kicsit lejjebb a parton találtam még egy tölgyfahangyabolyt. Ez is meghazudtolja a nevét, ugyanis ebben a 4 fában élnek. A 2 szélső nyárfa, a középső 2 pedig fűzfa. Most végre meg tudom mutatni nektek a jellegzetes útvonalukat is, amivel összekötik az élőhelyüket. Elindul az egyik fától, majd végig hangyák ösvénye vezet, egészen a következő fáig. Ez az útvonal nagyon jellegzetes erre a fajra, de valamiért a másik bolynál nem láttam most ilyet. Forgalmas hangyasztráda. A tölgyfahangyabolyokban kisebb és nagyobb méretű dolgozók egyaránt találhatóak.
Nézzük meg ezt a kidőlt fát, hát ha találunk rajta valami érdekeset. Úgyse lehet itt már tovább menni. Az ilyen kidőlt fákon gyakran találni hangyákat, ezen viszont sajnos nem látok csak pókhálót. Viszont néha a pókok is árulkodóak, ahol sok pók él, ott kevés hangya, hiszen nagyjából egymás riválisai, egymás ellenfelei. Ezen sajnos csak pókhálók vannak, hangyák nincsenek. Na mindegy, menjünk akkor tovább. Elvétettem a lehajtót itt a erdőbe, úgyhogy visszamegyünk és megpróbálunk a jó úton tovább menni. A legalapvetőbb dolog, amit tudnunk kell, ha hangyákat keresünk, hogy nem a sűrű ajnövényzetben, hanem a letisztultabb területeken fogunk könnyebben beléjük futni. Utakon, tisztásokon, ahol minél inkább egységes és átlátható a talaj. Ilyen helyeken jobb, ha egy kicsit lelassítunk, és egyszerűen csak meretten nézzük a földet. A szemünk egy idő után rááll, és észre fogja venni az apró rovarok mozgását. Ekkor jövünk majd rá, hogy valójában végig itt voltak körülöttünk, csak nem vettük őket észre. Jobban megnézve a környezetemet, szinte ott vannak mindenhol. A földön, a fákon és a növényeken. A Myrmica rubra az egyik leggyakoribb vízparti hangyafaj hazánkban. Elsősorban ragadozó életmódot folytatnak, a párásabb helyeken vadásznak különböző rovarokra, amelyeket fullánkjuk segítségével leterítenek és hazavisznek a bolyba. Az erdő mindig nyújt számunkra némi meglepetést. Sajnos ez nem olyan finom, mint a termelői, amit a piacon kapunk, de higgyétek el, itt a természetben sokkal jobban esik egy kis frissítő. Nézzétek ezt a kis csodabogarat, hát nem gyönyörű? Remélhetőleg nem lesz belőle Myrmica eleség. Ez a másik kis fickó pedig egy 4 pettyes erdei hangya. Nevét a potrohán látható 4 aranyszínű pettyről kapta. Ő sokkal félénkebb, mint a myrmikák, ő inkább csak elbújni próbál a mohában. Ez a fekete dolgozó egy ligeti lóhangya, vagy latin nevén Camponotus fallax. Ők magányosan keresgélnek, opportunista módon, és láthatóan ez a példány már jól megtöltötte a hasát, valószínűleg visszafele tart a fészekbe. Általában inkább fákon találkozhatunk velük. Pont az ellentétei a tölgyfahangyáknak, hiszen ők nem óriási kolóniát alapítanak, hanem pár száz dolgozóból áll csak a bolyuk, ezért legtöbbször csak egy-egy dolgozót találhatunk ebből a fajból. De találtam egészen gyakori fajt is. Ezek a kis fekete dolgozók valószínűleg a közönséges fekete hangyafajhoz tartoznak, ami mindenfelé gyakori. Igen, Lasius niger, közönséges fekete hangya. Bizony néha érdemes az embernek a lába elé is nézni, hiszen ott is igazán érdekes hangyákat találhat, nem csak az ilyen látványos helyeken, mint ezek a kidőlt fák. Most megkeresem a lehajtót, amit elvétettem. Valahol itt kell lennie. Aha, meg is van. Itt kellett volna lekanyarodnom. Ismét egy erdősebb, mocsarasabb részhez érkeztünk.
Elindulok itt a part mentén. Itt volt egy nagyon királyhely, amit találtam. Azt szeretném nektek megmutatni. Remélem, hogy még oda találok, és még változatlan a hely is. Miért is a legnagyobb dzsungelen át menjünk, ugye? Na, el is akadtunk. De még a legnagyobb elakadások közepette is lehet találni érdekes hangyákat. Ez a Camponotus vagus major például éppen itt az ágak között keresgél. Ez a faj is itt él valahol holdfákban. Lehet, hogy éppen valamelyik hordalékfában, de az is lehet, hogy feljebb valamelyikben. Na se baj, ilyen fajt úgy is fogunk még találni, úgyhogy nem érdemes keresni most a fészkét. Hátra is hagyom inkább a rollert, és gyalog indulok el. Most már csak ezt a kis részt kell átnéznem, lehet, hogy ott megtalálom, amit keresek. Érdemes megnézni az ilyen faágakat is, néha ezen is találunk érdekes hangyákat. Itt viszont csak gombák vannak. Ez a gát az egyik kedvenc helyem a parton. Itt mindig gyönyörű a víz. A tölgyfahangyák még ide is lemerészkednek egészen a partra. Megpróbálom követni a hosszú menetoszlopukat, hogy megnézzem, honnan hova mennek. Nagyon hosszú az útvonaluk, keresztbe teljesen áthaladnak a gát széle mentén. Onnan indultunk, ahova leraktam a táskám. Ott. Aztán itt találtam valamit. Ez még mindig az útvonalukon van. Itt esznek valamit, viszont ez még mindig nem az útvonaluk vége. Innen még mindig megy tovább a hangyasztráda, végig a parton. Itt kapaszkodnak fel a gyökereken. Itt is találtak valami élelmet maguknak. Viszont ha megzavarom őket, akkor szétfutnak, és nincs ott semmi. Lehet, hogy ez a
Kupaktanás nem is élelem miatt van. Na mindegy, itt még mennek tovább. És végül is ott tűnnek el az ajnövényzetbe. Lehetséges, hogy valahol itt valamelyik régi fán, öreg fán élnek, és innen mennek gyűjteni, nagyon messzire. Oda, vagy még azon is túl. Ez olyan 40-50 méter, biztos, hogy megvan. Annyi biztos, hogy hihetetlenül hosszú menetoszlopuk van. Már csak azoknak a hangyáknak a száma is óriási lehet, akik ebben a menetoszlopban pillanatnyilag részt vesznek. Képzeljük csak el, hogy akkor mekkora lehet az egész kolónia. A másik irányba is már legalább 40 métert jöttem. Ott az a fekete a táskám, onnan indultam el. Itt viszont már egyre kevesebb dolgozót látni a földön. Lehet, hogy erre van az élelemgyűjtő helyük, és itt már szétszóródtak egy kicsit jobban. Sajnos már kezd lemenni a nap, úgyhogy nincs időm tovább követni őket. Pár nappal később találtam meg azt a helyet, amit annyira kerestem. Ezúttal egy kicsit jobban felöltöztem a csalán és a szúnyogok miatt. Ez itt egy igazi tölgyfahangya oázis. A szúnyogok sajnos nagyon marnak, úgyhogy kénytelen vagyok egy kis kémiai védekezésre, különben nektek se tudok jó felvételeket csinálni. Erős anyag, de sajnos muszáj. Legutóbb tavasszal jártam itt, akkor még a Duna nagyon magasan volt, egészen ide a zöld rész végéig ért, és a talaj teljesen sima volt és élettelen. Egyedül a tölgyfahangyák útvonalai szőtték át, ahogy keresztül Kasul meneteltek az élelem felé. Sajnálom, hogy nem tudtam akkori állapotában megmutatni nektek ezt a helyet. A természetben bizony vannak néha ilyen egyszeri és megismételhetetlen csodák. Ez a fa itt a kedvencem. Valamikor ehhez a fához egy hajó lehetett kikötve ezzel a fémsodronnyal, viszont időközben a fa benőtte, és jelenleg már a tölgyfahangyák használják útvonalként.
Bár a természetfilmeknél alapszabály, hogy nem szabad közbeavatkozni, azért próbaképpen adok nekik egy leütött szúnyogot, meglátjuk, mit szólnak hozzá. Elfogadták az adományomat, és a többiek is kíváncsian odagyűltek köréjük, úgy látszik, nagyon örülnek egy kis betevő falatnak. Most a lámpa fényénél jól látszik, hogy milyen szép ezüstös színben csillog a potrohuk. Ezt a csillogást apró szőröcskék okozzák, amik a testüket borítják. Ez a boly ismét meghazudtolta a nevét, amennyire én a fákat ismerem, ez egy kőrisfa lehet. Komolyan egyszer én lennék a legboldogabb, ha végre tölgyfában is találnék tölgyfahangyát. Óriási szerencsénk van, ugyanis belefutottunk egy Mirmika rubra királynőbe. Ezt a királynőt egy kicsit most megijesztettem, ezért leginkább elbújni próbál. Ez a faj ilyenkor ősszel rajzik, a frissen kirepült királynők ledobják a szárnyaikat, és ilyenkor keresnek maguknak fészkelő helyet, ahol államot alapíthatnak. Jobban megnézve, ez nem is Mirmika rubra, hanem Mirmika szabuleti, vagyis gyakori bütykös hangya királynő. Jól látszanak a kinyúló kis lebenyek, közvetlenül a szögletes csáptövénél. Ez ennek a fajnak az egyik legfontosabb ismertetőjegye. Vissza is teszem oda, ahol találtam, hagy menjen szépen alapítani saját államot. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, nagyon örülök neki, hogy velem tartottatok, hiszen rengeteg gyönyörű szép helyet és nagyon sok ritka pillanatot élhettünk át együtt. Részben az is volt a célom ezzel a sorozattal, hogy ti is velem tarthassatok, és részesüljetek mindabból a sok kalandból, amelyeket én is átélek a hangyák nyomában. Ha tetszett, ne felejtsétek el kedvelni a videót, iratkozzatok fel a csatornákra, nyomjátok be a csengőikon, hiszen sok más videó mellett ennek a sorozatnak is lesz majd több része, melyekben izgalmasabbnál izgalmasabb helyekre jutunk majd el a hangyák nyomában.